Sziasztok! Sámuel vagyok, és itt van vele barátom, Dávid is. Sziasztok! Ma egy YouTube videót fogunk elemezni, ez az első YouTube videó elemző videók a YouTube-on. Fogadjátok szeretettel! Mi sumérok, szkíták, etruszkok, kelták, hunok, vagyis magyarok megszenvedtük választottságunkat. Igen, nagyon jól gondoltátok, tanító feladat fogjuk nektek ma elemezni. Nagyon jó gondolatai vannak a világról, és ezt szeretnénk nektek ma bemutatni. De fönnmaradtunk, és fönnmaradunk, mert a bolygó emberi civilizációjának letéteményesei, a gondviselés akaratának hordozói vagyunk. Hát igen, fönnmaradtunk, fönn is maradunk suliban, és ezt tanítják most nekünk. Ugye, Dávid? Hát ismered az Irti néni? Ő mindig ilyeneket mond. Szeretem, tudod? Sokszor igen. Ezért is gyűlölnek bennünket oly sokan, irigyeink, megszállóink, akik valójában megszállottan keresik az elixírt, hogyan válhatnának magyarrá. Én hallottam a hírekben múltkor, hogy Brad Pitt is magyar akart lenni, de neki nem sikerült, mert ugye nem Budapesten született, és tanultuk az iskolában, de így akkor nem lehetséges. Mit gondolsz erről, Dávid? Szerinted lehet? Én szerintem a magyarországi magyaroknak jobban össze kéne fogni a közös ellenségek ellen. És például, hát nem tudom, hát nagyon sok gonosz ember van a világon, én úgy gondolom, aztán lehet, hogy nem is, de mintha tanító ezt tanította volna nekünk. Mindenképp javaslom a magyaroknak, hogy fogjanak össze, mert ha széthúznak, abból csak a baj származik. A Kárpát-medencének különleges kisugárzása van. Eddig még minden birodalom, amely akaratunk ellenére megszállta, pórul járt. Megbukott. Igen, nekem is nagyon tetszik ez a Kárpáti-medence. Én nagyon szeretem itt élni, és igazából szerintem csak ez a lényeg. Mi a te véleményed? Én is ugyanezt gondolom, és hát én nagyon jól érzem magam itt Budapesten. Jó a társaság, jó az iskola, szeretek itt élni, és hát jó itt. Akkor jó. Amikor az úgynevezett jobboldal jut hatalomra Magyarországon, nemzeti, hazafias érzelmű magyar emberek szavazata, támogatása révén, nos, feltűnően megszaporodnak az árvizek, a belvizek, a gátszakadások, vagy ellenkezőleg az aszályok, a szárazságok, szóval a szélsőséges természeti csapások. Hát igen, én is tanultam az iskolában, hogy sokszor meggyarapodnak ezek, hogyha ilyen történik, de nem tudom, hogy mi az a jobb oldal. Te tudod, Dávid? Na, mert én nem tudom, de azt tudom, hogy van ez a bizonyos HARP projekt, és szerintem ezzel módosítják nekünk itt az időjárásokat, meg a éghajlatokat. Üzenem a magyar népnek, hogy tartson ki! Ez fontos! Tartsatok ki! Tartsatok ki!